Ezekért az érmekért ugrottak medencébe a Mátészalkai fényes kupán induló versenyzők. A Mátészalkai MTK 8. szakosztályaként 7 évvel ezelőtt alakult meg az úszóké. Az aranycápáknál 5 edző foglalkozik a gyerekekkel, akik közül többen már szép sikereket értek el. A babaúszással kezdtünk, aztán az úszás oktatásnak az alapjaival, és B-kategóriás versenyzőik lettek, és most az elmúlt 4 évben már A-kategóriás úszókkal is büszkélkedhettünk, és emellett természetesen az általános iskolák és középiskolák esetében a diákolimpiának aktív résztvevői vagyunk. Ugye kezdem is azzal a sikeres eredménnyel, amit Tóth Ákos ért el legutóbb, hiszen az országos döntőig jutott el a diákolimpián, a megyei diákolimpiát megnyerve 100 méter hátúszásban, és országosan pedig 11. Ez azt gondolom, hogy nagyon előkelő annak tudatában, hogy milyen tradicionális úszóklubok vannak. Emellett Úr Péter neve úgy gondolom nem ismeretlen a mátészalkaiak és környékbeliek ismeretében, hiszen Péter is kiváló eredményeket és korosztályos magyar bajnokként ugye a mátészalkai MTK aranycápák szakosztályából került ki. A hazaiak mellett Nyírbátorból, Vásárosnaméjból, Fehérgyarmatról, Nyíregyházáról, Újfehértóról, Zákonyból, Csengerből, Szerencsről és Hajdúszoboszlóról is érkeztek versenyzők. 6-tól 18 éves fiatalok versenyeznek ma Mátészalkán. Több mint 100 futam lesz, korosztályok, távok szerint, és én azt gondolom, hogy ez egy nagyon-nagyon jó lépés afelé, hogy a hamarosan kezdődő párizsi olimpia felvezetéseként mi ma itt megtaláljuk azt a fiatalt, azt a gyermeket, aki majd lehet, hogy 10-15-20 év múlva talán egy újabb olimpiai aranyéremmel gazdagítja Magyarországot. A fényes kupán a versenyzés közben vagy mellett még egy 500 méteres táv teljesítése is vált a résztvevő fiatalokra. Ennek a versenynek ugye részben a lényeg is, hogy a aktív Magyarországhoz becsatlakozva 500 métert le kell úszni, hát nem 500 métert fognak az úszók úszni, hanem jóval többet ennél. Több mint 500 olyan úszószám fog itt lebonyolódni, nyilván egyénre lebontva, ami ezt a fajta feltételeit ennek a mai napnak kielégíti, és hát nem utolsó sorban, amellett, hogy a gyerekek egészsége természetesen biztosított, a vízhez való szoktatásuk, a sportoláshoz, a mindennapi mozgáshoz való szoktatásuknak egy lépcsőfoka lehet ez az úszás oktatás is, az úszás tanulás is, és a versenyzés is. Az úszóversenyt követően április 27-én Fussafény városában elnevezéssel egy 3000 méteres futóversenyt rendeznek Mátészalkán. Május 25-én pedig az egész országból várják a résztvevőket a Tour de Gát kerékpárversenyre, amelyet a Kraszna töltésén rendeznek meg.